A motion tracking, vagy magyarul mozgáslekövetés egy olyan eljárás, melynek segítségével élőbbé, érdekesebbé, ha effektekről van szó, akkor pedig hihetőbbé tehetjük felvételeinket. Ebben a videóban átfutjuk az alapokat After Effects-ben. Sziasztok, én Bálint vagyok, és ez itt a Suhambongó. Szóval itt is van egy frissen nyitott After Effects, egy új kompozícióval, amiben itt van már a csirkés videó beimportálva. És itt egy felirat, amit az imént készítettem, egy nyíllal együtt, meganimálva szépen, és az lenne most a feladat, hogy ezt a feliratot odaillesszük a csirke feje fölé, de úgy, hogy nyilván lekövesse a csirkének a mozgását, illetve a csirke fejének a mozgását. Erre való a motion tracking. Azt már most szeretném leszögezni az elején, hogy ez a tutoriál nem lesz nagyon részletes és nagyon átfogó. Eléggé gyorsan fogunk haladni. Ha valami nem érthető, illetve van igény a további mélyebb tanulmányozására a trackingnek, akkor azt odalent írjátok meg kommentben, és hát kezdjük is el. Szóval létrehozok egy új null objectet, ami lényegében csak egy ilyen helyfogó. Ez egy nem látható layer renderkor, viszont adatokat tud tárolni, ami most nekünk tökéletes lesz a tracknek a tárolására. A trackkelés az egy nagyon egyszerű folyamat, megkeressük a track fület, vagy ha ez nem látható, akkor a window tracker bepipálásával ezt előhozhatjuk. Tehát előhoztuk, duplakadt a videó rétegünkre, ami itt is van szépen, ezt fogjuk trackkelni nyilván. Rámegyünk arra, hogy track motion, nyilvánvalóan több opciónk van, de most csak ezt fogjuk megnézni, és ebből is csak az egy pontosat, mivel van itt pozíció, elforgatás, illetve méret, amit lehet trackkelni, de most mi csak a pozíciót fogjuk, hiszen ez csak egy bevezető. Kapunk egy ilyen szép track pointot, ehhez tartozik két szép négyzet. A külső négyzetnek a méretének az állításával azt adhatjuk meg a trackernek, hogy mi az a terület, ahol keressen. Tehát ha akarjuk, akkor megadjuk neki a teljes képet, ami nem előnyös, hiszen borzasztó lassan fog dolgozni, és valószínűleg pontatlan is lesz. Úgyhogy ezt érdemes egész kicsinek meghagyni. A belső négyzet pedig azt mutatja meg, tehát azt adja meg a trackernek, amit keresünk. Tehát ebbe így belekattintva és húzva ezt ki is nagyítja, hogy könnyebben lehessen látni. És mi ezt most rátesszük a csirkének a szemére, de úgy kihúzom egész a fejére, hiszen az egész feje fontos most nekünk, és azt talán könnyebben látja meg, mint ezt a néhány barna pixelt. Tehát ezt így megadtuk neki, hogy hol keressen és mit keressen. És akkor az első képkockára állva el is indíthatjuk a trackkelést. A trackkelés pontossága a videó minőségétől is nyilvánvalóan függ. Jelen esetben egy telefonnal felvett felvételt trackkelek, és azon is egy elég pici részletet, ami azt jelenti, hogy ha nem lesz tökéletes a track, akkor fölösleges idegeskednem miatta. Megeshet, hogy az automatizált tracker nem igazán tudja követni a megadott dolgot. Ezt több minden is okozhatja, jelen esetben az, hogy a csirke egész egyszerűen hátat fordított a kamerának. Ilyenkor vagy kézzel korrigálunk, vagy adunk még egy esélyt a programnak, és frémenként mondjuk neki, hogy menjen előre. Ha ilyenkor se sikerül működésre bírnunk, akkor kézzel adjunk meg neki egy-két pontot, utána próbáljuk meg újra. Ha végzett a tracker, akkor látjuk, hogy itt a motion target, ez az a layernek a neve, amire applikálni fogja az információt, amit most rögzített. Ezt úgy változtathatjuk, hogy az edit targetre rámegyünk és kiválasztjuk a kívánt réteget, nekünk most a 0-3 megfelel, hiszen azért hoztam létre. Rányomunk, hogy apply, tehát alkalmaz, X és Y tengelyen, oké, és le is van trackkelve.
Tehát láthatjuk, hogy az a piros négyzet a csirkének a fejét leköveti tökéletesen. Most már csak annyi a dolgunk, hogy a null mozgásához hozzákössük a feliratnak a mozgását. Ezt nagyon egyszerűen az úgynevezett parentinggel, vagy szülőzés. Tehát a felirat layert örökbe adjuk a 0-3 layernek, így az követni fogja. Egész egyszerűen annyival, hogy erre a kis flipendo ikonra kattintva áthúzzuk ezt a 0-3-ra, és követni fogja a felirat a 0-3-at. Így, ha most nyomunk egy gyors rendert, akkor láthatjuk, hogy nem végzett tökéletes munkát, de a célnak megfelel. Jaj, hülye csirke. Úgyhogy ennyi is. Trekkeltük a feliratot a csirke fejéhez. Jaj, hülye csirke. Remélem, ez a videó felkeltette érdeklődéseteket a téma iránt. Ha a motion trackingre vagy bármilyen vágási, effektelési technikára kíváncsiak lennétek, tudjátok, mi a dolgotok. Jövő héten találkozunk, amikor a hegy megy Mohamedhez.